Az ég vérzett. Narancs, bíbor és lila árnyalatok festették az égboltot. Lélegzetelállító látvány volt, egy utolsó, dicsőséges színjáték, mielőtt a világ örökre megváltozott volna. Ez nem egy nyári nap békés elmúlása volt. Egy korszak haláltusája volt ez. Egy végső, kétségbeesett sóhaj egy világ küszöbén. A levegő láthatatlan energiával vibrált, nehéz volt a várakozástól. Úgy tűnt, maga a föld is visszatartja a lélegzetét, felkészülve a közeledő viharra. Ez volt az utolsó csata éjszakája. De ez nem egy hétköznapi háború volt. Nem seregek összecsapása, vagy városok ostroma. Ez a küzdelem a fizikai síkon túl zajlott. A létezés lelkéért folyó csata volt, amelyet az érzékelés mezején vívtak, és a szellem fegyvereivel harcoltak. Az egyik oldalon a sötétség összeszedett erői álltak, a félelemből született, a tudatlanság által táplált formátlan entitás. Ez egy parazita erő volt, amely a haraggal, a kétséggel és a kétségbeeséssel táplálkozott. Az emberek fülébe súgott, hatalmat ígérve árért cserébe, viszályt szítva és pusztítást aratva nyomában. Minden sorsa a kétesélyes mérlegen függött. Úgy tűnt, maga a valóság szövete is remeg az ellentétes erők vonzásában. Ez volt az az éjszaka, amikor a világ eldöntötte sorsát. Ez nem a jó és a rossz, a fény és a sötétség leegyszerűsített küzdelme volt, ahogy azt a mesékben mesélik. A valóság sokkal árnyaltabb, sokkal mélyebb volt. Ezt a háborút, a megértés és annak hiánya, a szeretet és az általa hagyott űr között vívták. Évezredeken át a sötétség erői egy egyszerű igazságra építettek. Az ember félelemre való képessége óriási. Az ismeretlen félelme, egymás félelme, ezek voltak azok a magvak, amelyekből a sötétség kinőtt. Biztonságot ígért az irányítás által, békét az uralom által. A különbséget fenyegetésként festette le, megosztottságra és viszályra ösztönözve azokat, akik nem látták közös emberségüket. Akik engedtek a sötétségnek, nem tekintették magukat gonosznak. Azt hitték, a nagyobb jó érdekében cselekszenek, elvakítva a rendet és az irányítást ígérő csábító suttogástól. Saját elméjük foglyai voltak, a félelem és a gyűlölet körforgásába zárva, akaratlanul is fenntartva azt a sötétséget, amely fogva tartotta őket. De volt egy másik erő is játékban, egy halvány pislákolás a behatoló homályban. Egy erő, amely nem az erőszakból, hanem az empátiából született. Egy erő, amelyet nem a félelem, hanem a szeretet táplált. A szeretet egymás iránt, a világ iránt, maga a létezés lényege iránt. A világ a félelem, a harag és a becsvágy szálaiból szőtt szőnyeggé vált. Birodalmak emelkedtek és hullottak a leigázottak hátán. Alapjaikat vérontásra építették, és elnyomással tartották fenn. Falak épültek, mind fizikai, mind ideológiai értelemben, elválasztva az embereket egymástól, gyanakvást és ellenségeskedést szítva. A hatalom utáni vágy betegséggé vált, megfertőzte a szíveket és az elméket, testvért fordított testvér ellen, nemzetet nemzet ellen. Az erős prédálta a gyengét, igazságosságra és sorsra vonatkozó elferdített értelmezésekkel igazolva tetteit. A történelem során szájtalan kegyetlenséget követtek el a haladás, a biztonság, a közjó valamiféle ködös fogalmának nevében. Az ellenvélemények hangját elhallgattatták, a békéért és megértésért könyörgő szavakat elnyomták azok lármája, akik csak saját hatalmuk megőrzésére törekedtek. De a sötétség, látszatra legyőzhetetlennek tűnő ereje ellenére végzetes hibával bírt. Csak az ellenkezőjének hiányában tudott boldogulni. Félelemre, kétségre és haragra volt szüksége ahhoz, hogy fenntartsa hatalmát. A tudatlanság üzemanyagára volt szüksége. És éppen ez a hiba kínált egy szikrányi reményt. A változás észrevétlenül kezdődött, ahogy ezek a dolgok gyakran történnek. Egyetlen emberrel kezdődött, egy magányos hanggal a pusztaságban, aki megmerte kérdőjelezni a világ természetét. Végignézte az erőszak és a kétségbeesés végtelen körforgását, és nem volt hajlandó elfogadni azokat elkerülhetetlennek. Merészelt egy másik utat elképzelni. Nem valamiféle grandiózus proféciáról vagy kiválasztottról volt szó. Egy egyszerű nézőpontváltásról volt szó, a dolgok összefüggésének felismeréséről. Megértette, hogy a sötétség nem valamiféle külső erő, amelyet le kell győzni, hanem inkább egy árnyék, amelyet saját kollektív félelmünk és tudatlanságunk vetít. Üzenete, amelyet először suttogva adott át, kezdett visszhangra találni. Mint a futótűz terjedt a kiszáradt erdőben, reménysugarat gyújtva azok szívében, akik már rég beletörődtek a sötétségbe.
Az emberek elkezdték megkérdőjelezni azokat a narratívákat, amelyekkel etették őket. Átlátni az elkülönülés és a félelem illúzióin. Kezdték felismerni közös emberségüket, megérteni, hogy az igazi erő nem az uralkodásban, hanem az együttérzésben rejlik. Ennek a korszakalkotó csatának a tetőpontját nem kardok csörömpölése vagy ágyúk dörgése jelezte. Csendes forradalom volt ez, a megértés gyengül hulláma, amely végig söpört a földön. Ahogy egyre több ember ébredt rá az igazságra, a sötétség kezdett visszahúzódni, megfosztva attól a félelemtől, amely táplálta. Nem voltak epikus összecsapások, nem volt végső leszámolás a jó és a rossz között. A sötétség egyszerűen eloszlott, mint a reggeli napfében felszálló köd. Mintha maga a világ sóhajtott volna fel kollektíven, lerázva magáról az évezredes fájdalom és szenvedés súlyát. Az ég, amely egykor a tüzes konfliktus vászna volt, most egy új hajnal lágy színeivel csillogott. A levegő, amely korábban feszültségtől volt terhes, most a béke és a lehetőségek újonnan talált érzésével vibrált. Elérkezett az aranykor, nem durranással, hanem suttogással, a szeretet és a megértés átalakító erejének tanúságtételeként.